Hello, everybody! Sziasztok mindenki! Köszönöm szépen, hogy Hello. Hello, sziasztok! Yes. Is that the Hungarian? Hello. Cool. Yes, it's the Hungarian hello. So, hello Susanna, hello Adri, köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és sziasztok mindenki. So hello, Susanna. Hello, Dia. And hello, all you guys watching it in a later time or maybe live, but not in Hungarian. We are all happy to have you here. Szeretném, hogyha Susanna egy picit beszélnél magadról, mert hogy ez a pragmatikus pszichológia, ez egy csodálatos téma, és teljesen új itt az én csoportomban, meg ott a magyar közösségben úgy érzem. I froze a little, so whatever is going. So pragmatic psychology is very new in my group and in Hungary, and I hope you are hearing me well because this is funky. Okay, cool. És hogy csak egy picit így nyugodtan mesélj magadról, vagy mutatkozz be, mondd el magadról azt, amit úgy érzel, hogy szeretnél, aztán rá is térünk a pragmatikus pszichológia témára. So it would be very lovely if you could introduce yourself and just say whatever you would like to say about yourself, and then we just go to pragmatic psychology. Sure. It's always funny. Like, Yeah, I know. what do you say about yourself? Okay, ez mindig vicces, hogy mit mond a saját magadról. Well, azt, hogy kezdted, és hogy yeah. So I tried to be normal, but it didn't work. Szóval megpróbáltam normális lenni, de ez nem működött. And I never really knew what I wanted to become. És soha nem tudtam, hogy mi akarok lenni. Until I asked what would, make me happy. Egész odáig, amíg azt nem kérdeztem meg magamtól, hogy mi az, ami boldoggá tenne. What are those elements that would expand my world? Hogy mik azok a dolgok, amik így kiterjesztenék a világomat. And some of them were, I want to inspire people to know that they can be happy and have a wonderful life. És az egyik dolog az volt, hogy én igazából szeretném inspirálni az embereket, hogy boldogok lehetnek, és igazából lehet egy csodálatos életük. And then I was looking in the university catalog. What's the job for that? És akkor így megnéztem az egyetemeket, hogy mi ehhez a munka. And the closest, really broad, the closest I could find was to become a psychologist. És igazából, ami a legközelebb volt ebből az egész sok mindenből, az az, hogy pszichológus leszek. And when I started to study, I found that this reality's version of being a psychologist is very different than what I thought it is. És igazából, amikor elkezdtem tanulni, rájöttem arra, hogy az, amit ez a valóság tekint pszichológusként, ahogy ez a valóság tekint a pszichológusokra, ez tök más, mint amit én elképzeltem róla. It was not so much about showing people that life can be wonderful. És ez nem annyira arról szólt, hogy megmutassuk az embereknek, hogy az élet lehet csodálatos. But I somehow knew I have to finish that study. És valahogy tudtam, hogy nekem ezt be kell fejeznem, ezeket a tanulmányokat. Because before then I was starting very many things, also studies, and never finishing them. Mert hogy egyébként ezelőtt egy csomó mindent tanultam, de soha nem fejeztem be őket. Hello! So, yeah, I think many of us. Azt hiszem, elég sokan vagyunk így. But that's just how we find what's fun for us, by doing a lot of things that are not fun for us. De igazából ez csak az, hogy megtaláljuk azokat a dolgokat, ami örömteli számunkra, és hát van egy csomó minden, ami nem annyira örömteli számunkra. So I finished, which was a miracle. Szóval befejeztem, és ez csodával volt határos.
And my family was very happy. És a családom nagyon boldog volt. And then I started to work in first child oncology and then psychiatry. És akkor először elkezdtem gyermekonkológián dolgozni, aztán pszichiátrián dolgozni. Yes, and the way that people worked in the psychiatric field was, how can I put it, not at all matching what I knew could be possible. És az az igazság, hogy ahogy az emberek dolgoztak a pszichiátrián, az valahogy nem passzolt ahhoz, ahogy én sejtettem, hogy dolgozhatnának az emberek, és ami lehetséges lenne. So for the first 2 years, I was just working as normal as I could because that was required for the education. Szóval az első 2 évben annyira normálisan próbáltam dolgozni, amennyire lehet, mert hát ez volt megkövetelve a tanulmányaimhoz. So I did psychotherapy and all those tests to find people's diagnosis. Szóval a pszichoterápiával foglalkoztam, és egy csomó tesztet csináltam, hogy megtaláljuk az embereknek a megfelelő diagnózist. And then I was done with normal. És aztán elég volt a normálisból. And because for me it was like either something in my work changes or I have to look for a different job. I can't do it that way anymore. Mert igazából úgy voltam vele, hogy vagy valami megváltozik a munkámban, vagy valami mást kell csinálnom, mert ez így nem mehet tovább. And so I remembered, why did I actually want to become a psychologist? Szóval akkor emlékeztem arra, hogy miért is akartam igazából pszichológus lenni. What do I see could be different? Mi az, amit azt látok, hogy más lehetne? And right then, I found Access Consciousness and had many conversations with Gary Douglas, the founder. És akkor találkoztam az Access Consciousness-tel, és rengeteget beszélgettem az alapítójával, Gary Douglas-szel. And I started to use not only the tools for me, but I started to implement them in my work. És akkor elkezdtem használni az eszközöket, de nem csak saját magamon, hanem beépítettem a munkámba is. And then Gary's idea was, how about you creating a new paradigm for psychology? És akkor Garynek az volt az ötlete, hogy mi lenne, hogyha csak így teremtenél egy újabb paradigmát a pszichológiának. And I'm like, me? That's a very big ask, but it did feel light. És akkor úgy voltam vele, hogy én, hát ez valami hatalmas nagy kérésnek tűnt, de az igazság, hogy könnyű volt. So he helped me find the name, Pragmatic Psychology. Úgyhogy segített, hogy megtaláljam a nevet, Pragmatikus pszichológia. And pragmatic means doing what works, not doing what you think is right. És a pragmatikus itt azt jelenti, hogy csináljuk azt, ami működik, ahelyett, hogy azt csinálnánk, amiről azt hiszük, hogy helyes. And then I started to write the books that are out now in the world and do classes worldwide, and yeah. És akkor elkezdtem megírni azokat a könyveket, amik most már elérhetőek az egész világon, és elkezdtem tanfolyamokat tartani, és nem, ennyi. And now it's even something that, like, people at different, conferences, psychiatric conferences constantly ask, can you come and talk about it? So it's something that's starting to be asked for, even in this reality. És akkor most már ott tartunk, hogy igazából ilyen pszichiátriai konferenciákon az emberek így felkérnek és hívnak, hogy jöjjenek el, úgyhogy valószínű itt van valami, ami működékeny. And mostly it's for all of us who always known we're different and crazy and starting to enjoy it and use it. És igazából ez így arról szól, hogy mi mindannyian tudjuk, hogy mások vagyunk, hogy őrültek vagyunk igazából valamilyen szinten, és hogy csak elkezdjük használni és működtetni. Yeah. Wow! És milyen véletlen, hogy pont most jelent meg magyarul a napokban, amikor leegyeztettük ezt, akkor jelent meg. And how interesting, it's like coincidental that we studied this conversation to arrange this conversation, and then your book is published in Hungarian. Yes! Igen. Like,
I think today or yesterday it actually came out in Hungarian. Yeah, Szóval azt hiszem, hogy tegnap vagy ma jött ki magyarul. Igen, tegnap. Igen. And there's actually, like, people don't know because there's a second book in Hungarian. Like, I've written 4 books and 2 of them are already in Hungarian. Oké, és nem is tudom, hogy tudjátok, de hogy ez már a második könyv magyarul, mert igazából 4-et írtam, és ebből 2 van magyarul. Like, one is the Pragmatic Psychology, the first book that I wrote. Az első az a Pragmatikus Pszichológia, amit írtam. And the second one is a children's book. És a második az pedig egy gyerekkönyv. Okay. It's called Who is Henry? És az a címe, hogy Ki Henry? It's about a peacock trying to find out who he is. És ez egy páváról szól, aki megpróbálja kitalálni, hogy ő kicsoda. And it's something that a lot of teachers and kindergarten teachers use in their work with their children. És ez egy olyan dolog, amit nagyon sok tanár és óvópedagógus használ a munkájukban a gyerekekkel. To show them how valuable they are with the difference they are. Hogy megmutassa nekik, hogy mennyire értékesek ők azzal a mássággal, amik ők maguk. Wow. Azért szerettem volna erről a pragmatikus pszichológiáról beszélni, nagyon közel áll hozzám ez az X-Men téma is, meg az entitások, és ez az egész ADHD mentális dolgok. So the reason I wanted to talk about pragmatic psychology, because all this conversation about X-Men and entities and ADHD and all that is very close to me. És látom a világban, meg akik körülvesznek engem, hogy meg magamból kiindul, vagy mennyire sokáig szégyeltem magam, és rejtettem véka alá saját magamat, és ilyen pici dobozba bezártam magam. So, because basically what I see in the world and even experience with myself, that for so long period I was just ashamed and just shoved myself or closed myself in a little box because I was just so different because of me, basically. És ebben a csoportban, meg itt a világban szeretném azt képviselni, aki megmutatja, hogy vannak más nézőpontok is ezekre a témákra. And basically in this Facebook group of mine and in the world itself, I would love just to show people that there are other approaches, ways, basically available. Very cool. És ugye ezt ugye nekem is egy nagyon nehéz, traumatikus gyerekkorom volt. I had a very traumatized childhood. És magamnak kellett rájönnöm és megoldanom dolgokat, mert sokszor a pszichológusok nagyon ilyen karótnyelten gondolkodtak. And basically in so many cases I had to come up with things and to solve challenges myself, because psychologists were kind of like narrow-sighted. És ahogy elkezdtem tanítani embereket mind sportban, mind pedig ugye így coachingolni. And when I started teaching people, even, would it be sports or would it be just coaching? Láttam, hogy nagyon sok minden múlik azon, hogy állunk hozzá a dolgokhoz. I basically saw that many things is based on what our approach is, basically. És nagyon-nagyon felvillanyoz engem az, hogy úgymond megmutathatom az embereknek, hogy nem nyomik, nem bolondok, és hogy másképp is lehet ezeket a dolgokat csinálni. And it enlightens me a lot that I can show people that they are not crippled, they are not wrong, and there are things to just do differently. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy itt vagy, és hogy elkezdjük ezt a pragmatikus pszichológiát is itt Magyarországon egy kicsit így jobban terjeszteni, úgy érzem, és szeretnék ezt hozzájárulni. And I'm very happy to have you here today and that we can talk about pragmatic psychology and expanded it to Hungary, and that I can be a contribution to that. Yay, thank you. Mert hogy a pszichológiának is csodálatos szakma, nagyon vonz engem, de nagyon szeretem azt, hogy ha más szemszögek is bekapcsolódhatnak. Because basically psychology is
amazing and I like it a lot, but I really like it when something else can be like connected to it, some different approaches. És a sportolóknak is szeretném megmutatni, hogy a sporthoz is lehet másképp hozzáállni, és mennyit lehet magunkon fejleszteni ezekkel a más szemszögekkel. And even in those people who are doing any kind of sports, I can show them that they can have a completely different attitude with a different state of mind. Exactly. Itt Magyarországon szerintem nagyon sokan nagyon különleges ember, és szeretném, hogy többet tudjanak ezekről a topikokról. And I think in Hungary there are so many extraordinary people, and I would love them to know more about these things. Yes. Igen. Érkezett egy kérdés. And we already have a question. Yeah. Audrey, te látod a kérdést? Nem. A Tony azt kérdezi, segíthet ez a pragmatikus pszichológia a gyerekeknek is? Oké, mondjad. Mert hogy itt a UK-ben, a szomszédvárosban, Southampton, napi 50 gyereket visznek gyerekpszichiátriára öngyilkossági kísérlettel. Okay, the question was, and it's coming from a Hungarian guy living in the UK, and it was that can pragmatic psychology help children, because where he lives near Southampton, each day 50 kids are taken to psychiatry because of suicidal attempts. Yeah, it is beyond age. Ez igazából nem a koron múlik, úgyhogy igen. So, there's so much. We have there's a whole program within pragmatic psychology called Pragmatic Practitioners. Nagyon sok minden van. Van egy különleges ága a pragmatikus pszichológiának, amit úgy hívunk, hogy pragmatikus kezelők. How to facilitate change for people of any age. És igazából ez arról tanít, hogy hogyan facilitáljunk változást embereknél, de minden életkorban. And there's people who are coaches, facilitators, social workers, teachers, parents. És hát ott vannak azok az emberek, akik coachok, edzők, tanárok, szülők, tanárok, bármi. Who learn more about using these pragmatic tools in their work with their clients and children or patients. Akik megtanulhatják azokat az eszközöket, amiket be tudnak illeszteni a munkájukba, amikor dolgoznak együtt gyerekekkel vagy szülőkkel. And what they do is they learn how to facilitate every problem and to change it to a possibility. És igazából azt tanulják meg, hogy hogyan dolgozzanak minden egyes problémával, hogy így átformálják őket lehetőséggé. And so whether anybody comes to you with anxiety or depression or anger, it's there's always a resource behind it that you can explore. Szóval igazából teljesen mindegy az, hogy valaki azért jön oda hozzád, mert ilyen extrémen feszült, vagy depressziós, vagy dühös, mindig van valami mögötte, ami igazából lehet akár egy erőforrás is. But we live in a very dramatic world, not a pragmatic world. De ugye mi egy nagyon drámai világban élünk, és nem egy pragmatikus világban. Where dramatic is where people focus so much on what's wrong and what the problem is. Ugye a drámai világban az emberek arra fókuszálnak, hogy mi a rossz, mi az, ami probléma. And then they look for a solution. És megoldást keresnek. But when you look for a solution, you already have decided that there really is a problem. De amikor megoldást keresel, akkor ugye már eldöntötted, hogy ott van egy probléma. So with pragmatic, we are questioning everything. És a pragmatikussággal igazából mindent megkérdőjelezünk. So when somebody comes to you and says, I have this and this problem. Szóval amikor valaki oda jön hozzád, és azt mondja, hogy ez is ez a problémám, we question it to
find the possibility that is usually hiding somewhere within that thing called problem. Szóval mi akkor így megkérdőjelezzük azért, hogy megtaláljuk azt a lehetőséget, ami ott rejlik ebben a problémában, vagy ez alatt a probléma alatt. And for me, it's like, imagine the world would look for possibilities rather than problems. We would have a totally different world and way of functioning together. És csak így, wow, hogy nekem is, és csak gondoljatok bele, hogy milyen lenne egy olyan világban élni, ahol a problémák helyett a lehetőségekre fókuszálnánk, és akkor milyen lenne ebben élni. And that's what I'm looking forward to. És ez az, amit én is keresek. Yes. Hogyan kell elképzelni egy ilyen pragmatikus pszichológia képzést? Ide csak pszichológus előképzettséggel mehetnek emberek, vagy bárki mehet? So how can you get to be a pragmatic practitioner? Do you have to be a psychologist, or can you be anybody? You don't have to be a psychologist, no. Nem kell hozzá pszichológusnak lenni. Nem. You can just be someone who is interested in moving the world forward in whatever way you work. Szóval igazából elég az, hogyha csak az a szándékod, hogy előrébb akarod vinni a világot olyan módon, ahogy te dolgozol, vagy működsz. So if you're interested in knowing more about like facilitating yourself as well and other people, that would be the practitioner. Tehát igazából, hogyha érdekelt vagy abban, hogy facilitáld saját magadat és másokat, akkor lehetsz igazából pragmatikus kezelő. And like even the word like facilitation, it comes from Latin and means making easier. So you're basically the easier maker. És maga a szó, a facilitátor, ugye ez egy latin szó, ami abból jön, hogy könnyebbé tesz valamit. Tehát igazából semmi más nincs ilyenkor, csak ilyen könnyedebbé tevő leszel. So the word, I don't know if it's easy to translate, but the word practitioner, pragmatic practitioner, is like anybody who works with people in any way. Szóval ez a pragmatikus... Szóval ez a pragmatikus kezelő, és nem tudom, hogy ez jól fordítható el magyarra, zárójel, annyira nem. Az igazából azt jelenti, hogy bárki, aki dolgozik bárkivel. Yeah. Wow. Can I have a question? Yeah. Lehet-e nekem egy kérdésem? Of course. És a kérdésem az lesz, hogy mennyire más mondjuk a pragmatikus pszichológia, mondjuk az X-Men témához képest. So my question is that how does it differ, pragmatic psychology from X-Men? And Dia is laughing because probably that would be her question. Szóval a Dia is valószínűleg azért nevet, mert ezt ő is fel akarta volna tenni. Igen. I mean, it's like if you look at anything in the world, like people who work with energy. Szóval, hogyha bármire ránézel a világban, azok az emberek, akik energiákkal dolgoznak. You have different modalities adding different perspectives on the same thing. Ugye megvannak ezek a különböző modalitások, amik különböző perspektívát adnak ugyanarról a dologról. So oftentimes you have a similar topic, but the approach is totally different. Szóval néha ugyanaz vagy hasonló a témád, de a megközelítése az teljesen más. Yeah, so I'm not going to explain what the difference is. I would say check it out because it's very easy to explore once you like do a call or a class or something. Szóval nem nagyon fogok belemenni a részletekbe, hogy mi a különbség, mert hogy ez inkább arról szól, hogy felfedezd, amikor először elmész egy tanfolyamra, vagy becsatlakozol egy hívásba. And one of the key elements in the pragmatic psychology and practitioner approach is it's like how can you work with those things with yourself and also in your work with other people. De hogy igazából az egyik kulcs eleme a pragmatikus pszichológiának is, hogy hogyan tudsz ezzel dolgozni magaddal és egyébként másokkal is. It's like we have the pragmatic practitioners who are like the official ones. They are using this approach in very many different areas. Oké, tehát ugye vannak ezek a pragmatikus kezelők, és ők ezeket az eszközöket nagyon-nagyon sok módon használják.
We have some that are teachers and using this as a teacher. És vannak tanárok, akik tanárként használják ezeket. Some of them use it with their own kids because they want to have ease with their family. Van, akik a saját gyerekeiken is használják, mert hogy könnyedséget szeretnének a családban. Then we have a dentist. She's using it in her work as a dentist. Van egy fogorvosunk, aki fogorvosként használja ezeket a munkájában. And we have a lot of coaches and also physio and psychotherapists who are using it in their work. És hát van egy csomó coachunk, van egy csomó fizió és pszichoterapeutánk, akik használják ezeket a munkájukban. Wow. Okay. Toni kérdezett egy olyat, hogy vannak-e tanfolyamok, de ezt már megválaszoltad, hogy van facilitátorrá lehet-e válni. So Tony asked whether there were classes, but you already answered that one, whether they can be facilitators, maybe? We have a practitioner program, and the facilitation part, which is like looking at what makes sense. But right now we have the practitioner because that's like, we want to get this out there in the world for people to use it, you know, with anyone, whether they do access or not. Szóval tök logikus lenne, hogyha lenne ugye egy egész facilitátor program, de most még igazából ugye a kezelő program van, mert hogy egyelőre szeretnénk csak kitenni a világba, hogy minél több ember igazából használja, függetlenül attól, hogy az Access Consciousness-ből érkeznek, avagy sem. So it's more like, this is the approach to get it out there in different areas of this world, so everybody who's looking for it can have like the access to it. Szóval igazából ez most arról szól, hogy így tényleg így csak kitegyük a világba, hogy mindenki, aki így keresi, az igazából hozzáférhessen. Yeah, for me it's like the practical application of the tools to spread them in the world. Szóval nekem igazából ez olyan, hogy így a gyakorlati alkalmazása az eszközöknek, hogy így elterjedjenek a világban. And everybody, like what I see with the pragmatic practitioners, they're adding a lot of their uniqueness. És amit látok így a kezelők között, hogy ők hozzáadják a saját egyediségüket. Because what I've seen when I studied psychotherapy, mert amit láttam, amikor én tanultam pszichoterápiát, there's a very fixed way of doing it. Megvan egy nagyon kötött módja, hogy ezt hogyan csináljuk. There's not a lot of room to add you. Nem igazán van hely arra, hogy hozzáad saját magadat. Or to add what you know. Vagy hogy hozzáad azt, amit tudsz. And with this, we're like, okay, so here are tools, here are like ways you could do it, and now add you. És ebben az egészben az úgy néz ki, hogy itt vannak ezek az eszközök, így van, ahogy csinálhatod, és most add bele magadat te is. Yeah, so it's a very, very creative work, yeah. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon kreatív munka, igen. Van még egy-két kérdés, ami a tanfolyammal kapcsolatos. We have a couple more questions about the class, or classes, we'll see. Angliában lehet-e, szervezzünk itt tanfolyamot Angliában, hogy lehetséges Angliában szervezni tanfolyamot? Is it possible to do a class in the UK? Host it? Organize it? Oh, okay. Sure, if there's enough interest, I'm happy to come to the UK. Igen, hogyha van megfelelő számú érdeklődő, akkor boldog vagyok, hogyha UK-be utazhatok. Yeah. Tónikám, köst fel a gatyád. Tony, get your pants up! Másik kérdés pedig, hogy hogyan lehet valaki ilyen pragmatikus kezelő, hogy milyen előfeltétele van. And the second question is, how do you get to be a pragmatic practitioner? What are the prereqs? What do you have to do? Now this would be a question for my team, but I think I can remember. De valószínűleg ez a csapatomnak lenne egy kérdés, de azt hiszem emlékezni tudok rá. So what I remember, it's 2 of the 3-day classes. Okay, 2-3 napos tanfolyam kell. And 1 3-part telecall. 3 részes telecall sorozat. And it's the one that's coming up next week. És ez az, ami jövő héten lesz majd. What a coincidence! Micsoda véletlen!
Yeah. So, and you can also buy it in the shop later. So De utólag is meg tudod vásárolni, hogyha éppen kell. But it's about we're going through different diagnoses. Ilyen különböző diagnózisokon keresztül megyünk majd. And first of all, like giving information of how each of the diagnoses, what the capacity is. Szóval megnézzük a diagnózist, és megnézzük, hogy ott mi a képesség. And how you can facilitate it. És hogy hogyan tudod ezt igazából kifacilitálni. So that already is an education in itself. És ez már önmagában igazából egy tanulási folyamat, vagy tanítási folyamat. And for me, with pragmatic psychology, it's always about vulnerability. És nekem kifejezetten a pragmatikus pszichológia, ez kifejezetten sebezhetőségről szól. So it's not just we're going to teach other people. Szóval ez nem csak az, hogy így megtanítjuk a másokat. But you have to look at your own world. Okay, where am I hiding my crazy? Hanem, hogy rá kell nézzél a saját világodban, hogy oké, és én hol rejtem el a saját őrültségem? Where am I trying to be normal, so I'm not judged? Ahol próbálok normális lenni, szóval nem ítélnek meg. So it's always about including yourself as well. Szóval ez mindig arról szól, hogy rólad is szól igazából. So these are the prereqs that I remember. Ezek az előfeltételek, amire emlékszem. And then you can apply to become a pragmatic practitioner. I don't remember what the yearly fee is. And then we have a whole program, with calls and everything. És akkor igazából leadod a jelentkezési lapodat, hogy egy pragmatikus kezelő legyél, nem tudom, hogy mennyibe kerül most az éves tarifája, de akkor van egy egész program, és hívássorozatok, és ilyenek. And is Antal asking for the link to the shop? Yeah. Okay. Accessen keresztüli shopban. It sounds like access to the shop. So yes, it's not in the shop yet, but it will be. And I cannot put comments there, but I can put it in the Yeah, other. you can comment the private, and I will share. Yeah, exactly. Oké, szóval berakjuk az összes linket oda, ahova kell, hogy majd megtaláljátok ott, ahol kell, hogy hol tudjátok elérni és megvásárolni ezeket az anyagokat, ami még nincs fönn, de majd lesz, meg biztos van egy csomó minden is, ami már fönt van. And exactly that call is translated into Hungarian. Oké, a hívás az le lesz fordítva magyarra. And if you ever want to take a class and you need Hungarian translation, és hogyha bármikor tanfolyamra szeretnél menni, és kell magyar tolmácsolás, please let us know as soon as possible so we can organize it for you. Csak így szóljatok, és akkor meg tudjuk nektek szervezni. Because it's not like every class automatically has Hungarian translation. It's more if someone asks for it, then we create it. Mert hogy ez nem úgy működik, hogy minden híváson van alapvető automatikusan magyar tolmácsolás, de hogyha kérik, akkor megszervezzük. Yeah. Még egyetlen egy kérdésem van, hogy one more question. Okay. Just one more. Yeah. Hogy itt ezen a pragmatikus képzésen van a pszichológiából is rész, tehát ugye egy pszichológiai kicsi, rövid képzés, és összehasonlítva, hogy van az eredeti, és hogy mi a másik nézőpont. Érted, Adri? Köszi, Sounds like a complicated question. I'm tired and this is why it's okay. Okay. Okay, so the question was, and Dia knows enough English so that she can correct me if I didn't get it right. So in the classes, is it like, let's say we take the original psychology and then show what else is possible, or is it something completely different? It is both. It is something completely different. Ez mind a kettő, és valami teljesen más. And either it's oftentimes very clear, like this is normal and this is different. És néha nem elég gyakran ez megvan, hogy ez teljesen tiszta, és ez meg valami tök más. Because I often mention examples of, okay, this would be a normal way of doing it, and this is like the pragmatic way.
Mert hogy elég gyakran említem azt, hogy hát ez lenne a hagyományos módja, hogy csináljunk, és ez a pragmatikus módja. But this class also is a lot of like people asking their questions of like what else they require as information to move their work forward. So you can always ask the question. De igazából nagyon gyakran, ugye az egész tanfolyam úgy néz ki, hogy az emberek felteszik a kérdésüket, és akkor ez alapján megy, hogy oké, ezt tudják a munkájukban használni. Yeah. Wow. And it's also like what the people often say afterwards is like, okay, this is how not only in my facilitation, this is for my whole life. És nagyon gyakran igazából azt hangzik el, hogy hát ez nem is az, hogy én facilitálok, hanem ez az életem. It's like I function different in relationships or with my body, so it's like it's really not just for other people, but for us. Mert hogy nagyon gyakran az van, hogy hát ez nem csak a testemmel, nem csak kapcsolattal, nem csak ezzel, hanem hogy így funkcionálok az életemben. Yeah. Wow. Úgy gondolom, hogy így elsőre ez egy csodálatos képet adott, és tök jól, nagyon-nagyon szuper, és szerintem itt pont le is kerekíthetjük. So I think for the first conversation, this is completely round and painted a beautiful picture. So I think we can close it slowly. Yeah. Great. But is it this way? I'm doing it wrong. I have no idea. I'm doing the uncool way. This is the cool way. This is the cool way. Rock and roll. Szóval nem tudom, szerintetek az ördögvillát hogyan kell mutatni, de akármelyik is, ez így is úgy is cool lesz. I think either way is cool. Köszönöm szépen, Susanna, meg Adri, meg mindenkinek. Thank you very much, Susanna, Dia, and to all of you guys. Thank you. Innen folytatjuk. And we shall be back. Oh, yeah. És most megosztok minden linket, amit Susanna megosztott velem. And obviously we will be sharing all the links that you shared with us. So. És hát nagyon szépen köszönjük. Thank you. What's thank you in Hungarian again? I heard it one time. Köszönöm. Köszönöm szépen. I love that word. Köszönöm. Köszönöm. Köszönjük szépen. Sziasztok. Sziasztok. Bye. Bye.